A központi szabályozással összhangban hozták meg a járványügyi intézkedéseket, korlátozásokat az elmúlt évben a nyíregyházi oltalom szeretett szolgálatnál. Saját döntésként pedig az ünnepek előtt összevonták az éjjeli menedékhelyet és a nappali melegedőt, így jelenleg a Bokréta utcán működik mindkettő. Ezek könnyebben kordában tartják a vírust és gyorsabban, hatékonyabban tudnak intézkedni baj esetén. Annak ellenére, hogy ennél a két egységnél nincs szükség negatív tesztre a bekerüléshez, hiszen csak az átmeneti szállást nyújtó intézményeknek kérnek ilyet, eddig nem ütötte fel a fejét a vírus. Ellátottból közben egyre több van. A fagyok beálltával összhangban, ahogy az minden évben lenni szokott, mind többen keresik fel a szervezet egységeit. Az éjjeli menedékhelyen 100 fős befogadó képessége ellenére már most több mint 130-an vannak. Van egy nagyon egyik oldalról nem szerencsés információ is, ugye, hogy van ez a vörös kód, hogyha kiadja az EMMI a veszélyhelyzeti riasztást, akkor minden intézménynek lehetősége van, hogy fogadjanak. Most az intézmények a COVID-helyzetre való tekintettel nagyon nem szeretnének hajléktalanokat fogadni. Úgyhogy ez az új helyzet, hogy nekünk, valószínűleg nekünk magunknak kell úgy megoldanunk az éjjeli menedékhely nem bírja már a terhelést, hogy akkor a saját rendszerünkön belül nyitunk egy másik helyet, ahol mégis fogadni tudjuk a hideg miatt jövő beérkezőket. Szükség esetén a Rákóczi úti egységükben alakíthatnak ilyen ideiglenes helyet, hogy senki ne maradjon ellátatlanul. Közben a város önkormányzata azon dolgozik, hogy mielőbb megoldják a hajléktalanok 24 órás házi orvosi ellátását. Erre a célra a Tokaji úti albérlők házának hívott épület földszintjét alakítják át. Laborci Géza a beruházást hiánypótló intézkedésnek tartja, hiszen a hajléktalanok orvosi vizsgálatukat, kezelésüket követően egészségügyi ellátást kapnak a gyógyulásuk idejére, ahelyett, hogy az utcára kerülnének vissza. Ezzel az oltalom szeretett szolgálat válláról is lekerül teher. Miután ezt hiányzik, a betegek is hozzánk jöttek. Volt sokszor olyan, hogy a mentősök hozták ki, és hát a mentős se tudott mit kezdeni, a mieink is, mert nem egészségügyi intézmény vagyunk. Tehát itt nagyon nehéz pillanatok is voltak. Tehát ez nyilvánvalóan, hogy oldódhat, hogyha van hova vinni azokat, akik egészségügyi okból még, de nem az utcán tudnak élni, és akkor, ha ott meggyógyulnak, akkor átkerülhetnek hozzánk, mert ott már a nappalin, vagy az éjjeli menedékeim, vagy az átmenti szállón már tudják tovább építeni az életüket. Tehát mindenképpen tehermentesítést jelent azért ez a mi szolgálatunk számára is. Az akadálymentesített napelemekkel ellátott épületben az orvosi rendelő mellett fektetőt, fürdetőt, nővérszobát és elkülönítőt hoznak létre a közel 100 millió forintos fejlesztés keretében.